Sziasztok! Én Evi vagyok. Én Boti, és ez egy bejelentő videó, és egy csatorna előzetes lenne, mert most csináltunk egy csatornát, és ez lenne az előzetes, és holnap, és hát nem tudom mikor lesz fent a videó, lesz egy kóstolós, egy Oreo kóstolós videó is. Elmondjuk a véleményüket az Oreóról. Igen. Fos, vagy nem, vagy Meg lesz egy kérdezfelelek videó is, ami majd felkerül egyszer, vagy nem kerül fel. Nem érdekel. Ennyi lett volna ez a videó. igen. Ha tetszett, nyomjatok rá egy lájkot és iratkozzatok fel. Szóljatok ismerőseiteknek is, hogy iratkozzanak, nézzenek minket, kommenteljenek. Facebookon is ránk tudtok keresni, ott is lájkoljatok. Kérdéseket is lehet írni nekünk, hogy mit csináljunk a kérdezfelelekbe. És hát ennyi lett volna. Sziasztok! Sziasztok! Ez már